Siker Róbert vagyok, az Affidea Gastroenterológiai Centrum vezető főorvosa. Feladatom az itt végbe menő diagnosztikai és terápiás beavatkozásoknak a szervezése, intézése, szakmai felügyelete elsődlegesen. Mindemellett operatív tevékenység szintjén a napi betegellátásban is részt veszek, betegkonzultációk, endoszkópos beavatkozások végzésének formájában. A gyógyítás az elsődleges feladatunk, ennek kapcsán számos hozzánk forduló betegnek a problémáján igyekszünk maximálisan segíteni, megfelelő diagnosztikus és terápiás választ adni a felmerülő tüneteikre és kórképeikre. Ennek keretében ugye a betegeinknek egy jelentős része már meglévő tünetekkel, problémákkal keresi föl a szakrendelőt. Első lépésben az esetek többségében egy konzultáció történik. Ennek a konzultációnak a feladata az, hogy áttekintsük a meglévő panaszoknak a jellegét, a kialakulásának a módját, időtartamát, ennek során a beteg fölteheti a kérdéseit, áttekintjük a korábbi vizsgálatokat, azoknak az eredményét, és ebből megpróbálunk olyan következtetést levonni, amely alapján meghatározható a további ellátásnak a menete. Értjük ez alatt azt, hogy milyen diagnosztikai tevékenységet kell végezni, akár laboratóriumi, akár más nem invazív jellegű beavatkozások vonatkozásában, és ekkor kerül eldöntésre az endoszkópos vizsgálatoknak az igénye is, amely gyakorlatilag a tevékenységünknek az egyik fő részét képez, és a legtöbb problémának az okát képes meghatározni.